létező állapot többé nem maradhat. Nincs többé idő hosszas tanácskozásra vagy halogatásra. Az eszmét megérte, és az élet szüksége követeli azokat. Magyarország pillanatai drágák. Úgy van, a nemzet nem elégszik meg többé egyes engedményekkel. Sok időn át aludtunk és hínlődtünk a nyomor, a mellőztetés, nélkülöztetés folytó posványban. Áldozata valánk egy gyűlölt, idegen, önkény kormány örökének. Thank you.
közgyűlése tájékoztatja a város lakosait március 7-ének városházi eseményeiről, a 12 pont elfogadásáról, a létrehívott választás munkájáról. Pest város közönsége nevében aluljírottak szerencsések hivatalosan értesíteni a magyar nemzetet, hogy ami más országokban polgárbérbe kerül, a reformot Budapesten 24 év alatt békés és törvényes úton kivívta a törvényes egyetértés. A városi tanács ugyanis a választópolgársággal értesülném arról, miképp a város polgárai és lakosai vele együtt akarnak értekezni az idők komoly fejleményei felett, a tanácskozási termek 100 fokon át zárva volt ajtajait 1848. évi március 15-én délután 3 órakor a népnek megvitte, és miután megértette annak törvényes kívánatait, azokat, mint nagyobb részt már eddig elég is kebelében áll volt, az a finnyúló hajtásokat egy szívvel egy akarattal elfogadta, magáévá téve, sőt azon 12 pontot, melyeket ma részben a nemzet 1790. év óta a törvényhozás útján is annyiszor sürgetett, ezen közgyűlésben az országgyűléshez intézendő kérelmezésként aláírta. Az lesz a nagy nap, amikor március 15-én és mindazokon a napokon, amelyeken a nemzet ünnepel, az ünneplő kérlén a magyar király tartja a három színű zászlót. 1848. évi 21. törvényszék a nemzeti színről és az ország színre. Egyes pont. A nemzeti és ország színre ősi javait visszaállítani. Kettes pont. Ennél fogva a három színű rózsa polgári jelképeket újra felvédetni. Egyszerűen megállapítani, hogy minden középületeknél és közintézeteknél, minden nyilvános ünnepük alkalmával és minden magyar hajóban a nemzeti lapokról és az ország színre használhassuk. Egyéb iránt a kapcsolatban érzelmek szabadságokról hagyatva, hogy az ország címre mellett saját színeiket és címüket is használhassuk. Thank you.
Fal sors, akit régen tél, hozd rá még esztendő, megnyűgödte már ené a múltat és jövendőt. Őseinket felhozát Kárpát-Szent mércére, általánnyert szép hazát, bendek útnak vére, s már az útnak habjai, Tiszának, Dunának, Árpád hős magzatjai felvirágozának. Értünk újság mezején, értelesztelgettél, Tokaj szőlőveszélyén nektár csepegtettél, zászlón gyakran láttál el, vad török sáncára, s nyögte Mátyás búsadá, Pécsnek büszke vára. Haj, de bűneim miatt nyúlt a rakkemetben, s elsőtelt vélelmid a döngő fellegedben. Most rabló mongol nyilván zúgatott felettől, majd öröktől röpigen felleinkre mentünk. Hányszor zengett torkaim, Oszmán van népének, vert havunk csontalmaim győzedelmének. Hányszor támadtam miatt, szép hazám keblötre, s lettél magzatom miatt, magzatottam legyen. Bújt az üldözött, s felé karnyult barnagjában, szerte nézett, s nem lelé honnyált a hazában. Bércre hág, s völgybe szállt, bú, s kétségben lette, vér az öllábainál, s lángtenger felette. Várában most kőhalom, kert s örömlöpkedte, halálhörg és síralom zajlik már helyette, s a szabadság nem virul a holtnak véréből, kízó rabság könnye húl Árpád hős szeméből. Szárd meg Istenem a gyarmat, kit végzett hányának, nyújts felére védőkart tengerékénynek. Bal sors, akit régen vén, hozz rá víg esztendőt, megbűnhődte már elé a múltat és jövendőt. Set up!